Ne ugrálj! A legelbaszottabb heist crew a világon. Oké. Nem, ez csak a legelbaszottabb heist. Hogy néz ki a karakterem? Drága jó Isten! Anyádat rugdassa! És még nincs hó. Ja igen, Ajaj. tényleg, az majd idén nem kéne kihagyni. Ja, utolsó karácsony. Ja. The last Christmas, I give you my heart. Copyright. Hol vagytok? Nem jöttök? Egy szíves Én hogy csak dolgos. bemegyek. Ó, azt a Mi történt? Hello, skacok! action van. Átjöhetek? Már action át van. autóval. Hát itt mindenféle egyének vannak, akik lőnek rá. Csak bementem a közepére. Ah, bejöttünk a kaptárba, bazd meg! Ami nem haltam még meg, hát itt is kurván. Nem tudom. De de már fogy a hátrébb. nem Jaj. Ezt akadjak meg. Eladod be a geci? Halló? Ja, itt nem lehet át, de át. Ez az lőtt szét. Ne, menj innen. Mi a fasz? Hoppá. Jó van. Cyber, Azt a kurva! Jó van, menekülj! Kilőttem a pilótát. Menekülj! Engem is kilőttek, úgyhogy Martin kérlek vedd át az irányítást. Oh! Anélkül, hogy meg... Jaj! Srácok, Martin, ezeket a helikoptereket de nincs nektek kellene fegyver. nézni. De nincs fegyver ezen. Hát bazd meg. Arra! A szélén van valaki, Martin, szálljon fel. gyere, itt vagyok, gyere értem! Melyik vagy te? Ott van a pont! Itt Van vagyok, vagy három, ez vagy te? itt vagyok, igen, Figyelj! igaz vagyok, itt gyere, szállj le! Felétek jönnek a helikopterek? Vagy Igen, egy felénk. helyben van. Vagy legalábbis- Akkor várom őket. Oké, benn vagyok, gyere, menj! Valaki meg jöhet a jobb idegen pozícióba. Gyere, szállj le ide. Oké, én itt vagyok közel. Ja, itt van. Ennyi. Elfelejtettem. Hogy a fasz? Melyik oldal? Másikra. Jobb. Ó, Ja, bazd meg. Oh, Hogy yeah. nyújtál? Ja, azt nem is néztem. Meghalt valaki. Na ne mondd. Meg érte 1200 dollár. Miért azt a fegyvert választottad? Én? Vagy ki? Hát aki jobb oldalt van. Hydex. Megyek a másik oldalra. Egy szíves Maxi húzódod a fasz. Ezt nem hiszem el, bazd meg. Én akkor inkább futok. Riszkeljük a teljes Hol van a helikopter? Martin, nem Maverick. Martin, passz! Azt a kurva! De most pusztoljál, bazd meg. A fel... Ember, nem izé vagy bazd meg Maverick. Balra. Mi balra? Az Martin. Bolcsóé. Mi a faszért nem enged bemutatni? Így hátra kész nézni? Igen. Fogom a Oké, kormányt, megmutatom. fogom a kormányt, de nem bírok. Ezek. El a következő egyéniség. Darádból lesz. Nyomom! Rakéta! Kurvák. Szerintem jön a gyerek. Lehet. Szerintem túl messze van, nem? Szerintem is. Martin, lassíts kicsit! De Vigyázz, bassz meg, igen, szerintem hogy itt nem egy lesz hedeni. Nem kell leszedni, mindjárt. De az a mission, hogy destroy the pursuing helicopters. Ja. Hát, Olvas meg tanulni, brother. hát de ott van a sárga, hogy... Ja, gondolom nem viccből van az a sárga. De azért ez geci lassú, hát gyere már! Akkor hajrá. Kicsit se OP. Jó, meghalt. Akkor pusztulat. Azért még belelőhetsz egy pár. Hát, hogyha látok. Hol a kö? De szerintem nem halt meg, hogy felénk jön. Szerintem Oké. lehet, hogy csak a második pilótát szedték. Nem, ott van lent a picsába, mindjárt föl lesz. Szembe előttünk. Torony Valahol. előtted. Ja, ott van, pont, látjad? Bele nem megy. Radar. Hát az is hopp, meghalt az is.
Bár elindulhatsz akkor. Még jönnek, úgyhogy ezek... Jó, akkor menj a kosárba pont, let's go. Majd, hogyha fölé érünk. Úgyhogy az nem ér minket utol, szóval hagyjad. Az a jó. Tó felett kilököm a Martint. Martin, mit csinálsz? Mit csinálsz? Mit csinálsz? Vigyázz, Martin, mit szerintem ez csinálsz? nem Mit az csinálsz? ég. Attól még, hogy kék nem az ég, Martin, basz meg. Hoppá. Gergő, basz. Benede... Azt nem hiszem el! Ökör! Nem működött. Nem működött a hosszú F. Miért fejjel így? Azért jó lenne, hogyha én is érvényesülnék, baszki. A szofkér ott ültem még. Jó, de nekem van lehetőségem. Hajj már meg! Kilőttem sniper. Ezt is kilőttem Na, az sniper. Mondom, time, mondom. Oh yeah! Martin, te vagy végig. Itt egy Ne roncsod el. Rádión is mondták, ne roncsod el. Leesett egy helikopterből az ház udvarába, és itt volt egy ilyen minigán, meg egy ajtó. Jaj. Mi? Mi? Miért szilver? Hát ez És én átlag. miért vagyok bronz? Ez átlagos, hogy Basszátok. díjazó játék. Á, úgyis indítja. Hol vagy, Gergő, gyere? Kurva kedves. Az lautó volt! Kétszó, mit csináltok? Elnézek balra, és 5 méterre van egy helikopter tőlem, ami 200-zal jön felül. Esik az eső. Hát az szobasz. De jó, neki rövid ujjú. Igen. Én Most most csillag sem. Vad gép. Ott a vadgépem. De ne! Mit a fasz? Nehogy már megöljed, ugye vagy? Menjetek már Oda. faszba. De fasz! Fazd meg! Srácok! Hogy a faszomba kerültem fel ide? Mit csinálsz? Van Gergő, faszak! Álljál már le! Valaki vegyen fel, mert Fasz. Geszi, beugrottam egy házba és nem tudok kijönni. Hol vagy Martin, megyek Szia, el. Gergő! Itt van már Gergő megél. Jaj, Nehogy ne öld meg, hülye vagy? Ne öld meg, hülye vagy. adjára. De! Az adjára. Álljatok már! Öcsém, Fasz. hogy a rohadja. Ölnél. Menj már! Bukla, amúgy szerintem te is egy GTA NPC vagy. Mióta? A valóságban. Hát... Mióta agyad, pilóta? Felköttek. Jaj, nem megy a Azt meg fék. driften és nézd. Szent. Bassz meg! Tudtam, hogy a turizmut kellett volna hozzam. Hoppá. Mi van ott? Rossz irány! Gergő, Gergő! Áll, Mit Martin! műveltek, baszeg? Azt én nem szólsz, hogy nem erre kell venni. Hát okay. Az meg. Oh yeah. Ezt nem hiszem el, az meg. Meg fogsz fulladni. Fel fogsz robbanni egyszerre. Martin, fel fogsz robbanni és fulladod. Megdobál a gránáttal. Csak a Szoki. Ja, akkor stílus, akkor én vezetek. Aztán... Lehet, hogy nem bírunk felvenni egy darabig. Mit csináltatok, fasz? Van egy kényó! Szevasz, szállj be, értük megyünk. Minek vannak ezek itt lenne? Kebb, gyertek! Gyertek már! Mi a... More! Álljál le! De te fasz! Hogy nem bírosz ki! Te kretén! Te utolsó! Jacibó, szállj már be! Te utolsó kretén! Rossz oldal. Rossz oldal. Nem én vezetek, én vagyok a líder, én vezetek. De Gyere bassz! Gyere már!
Rossz oldal, nem így. Hát geci. Úgy. Akkor... Martin, De én vezetek! lehetetlen. Mert egy fasz vagy azért! Fogjátok egy kakatóval. Lazai, Állj már meg! nem szeret. Hogy miért nem bírod ki? Egyszer Martin, az látod? életben! Ne Martin, lövöldözzé! Martin, látod most? Mit csinálsz? Ijedünk először a kocsiba. Elfoglaltuk. Aztán ezekre kell várni. Szörnyű. Gyertek már, légy szíves. Dolgom van még. Az idegeimet Szállj, kizerázom szállj, ilyenkor, szállj. remélem tudsz róla. Bubu, rám vár mindenki. Talán akkor engedd át a sofőrposztot! Kezdesz gáz lenni, Bubu. Martin, te nyomtad meg a gázt. Köszönöm. Gáz. Jaj. Nagyon köszönöm. Ezt is. Oh, shit! Na, Tűzijáték! Vigyázz, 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 vigyázz! Mi vigyázz. Mert robban előttünk a bomba. szlá. Volt egy... Elfoglaltuk. Amúgy szerencsétek, hogy ez kibírja a robbanásokat. Igen. Ja, baszki. Biztos? Igen. Baszki. De azért ne teszteljük le ezzel. Martin, te nem tudsz hátra bemutatni? Nézd. Nem. Dunát. Azt elméletileg meg kihúztál. Oké. Hogy nem lehet felrobbantani belülről se? Addig jó. Ne legyen utánhoz az állat. Ezzel a kocsival geci ne driftelj, Mert? de nem nagyon tapadna. Valóságba. Az mellékes. Itt álljon meg szépen. Oda most álljon meg! Ez kiugrik. Örülök, hogy megfogott a izé. Szalagkorlát. Rácok, itt vagyunk. De ne! Oh, Csak ne idegasszad be. Most ne idegesítsél, hogy Nem, ide csak rakod. talad kellene. Szállj meg, brother. Be kell szállnod. ja. Nagyon jó. Tegnap Hol van néztem, egy és mondja, őr? bobotos kurva jó volt. Jó? Köszönöm. Menjünk befele. És mondja, megműtötte, tudja csápot. Autó! Autó! Az a Picsába! részt, azt a részt, azt Ide, vágjuk. Picsába! Házat ne, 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 ne. Autó. Ám. Jó? Ki szedte le a páncélajtót? Gondolom az, aki leszette. Várjál, bocsú. Gergő, ti látjátok az enemit? Szerintem észrevett. Ó, Ne idegesítsetek föl! Hát Pali! nem baj. De azért kilőttem az egyiket. Nem baj, jól ment. Eddig ez teljesen jól ment. Próbáljuk meg még egyszer. Én vállalkozom a kinti életre. Én is. Várjál, de hol a kocsi? Itt van előttünk. Színes kanna a kezembe, vagy valakinek. Hozzad! Nem, az az én. Én hozom. Hát akkor... Vezessél. Ja. Nagyon jó. Tudod, Nem tudom ki, Martin, jó. Ne csapják. Elintézem a Fasz! snipert a... Jöttél nekem, jó? Egyet kértem. Elintézem a snipert itt a tornyon. Az megvan. Itt van fett. Álljatok! Álljatok! nem áll geci! Azt intézzétek el azt a kettőt. Azt akarjuk, hol Bubu, vannak. jössz ide. Hol vannak? Én olyan Én jó a fehérettel jobb Marci oldalon. lőtt ki? Várjál. Oké. Egy, két, há! Nagyon jó. Jó, Én mindenki elintézve. Légy színe. Leestem. Oké, én is. El van intézve mindenki nyugalom. Ó, bazd meg. Várjál, Addig védjük a terepet. Mit kell csinálni? Ja, jó, megvan. Mi azt? Azt sem tudja, mit kell csinálni. Sziasztok, hello, sziasztok.
A kurva annyi. Én Mi van? elmegyek ma, nem baj. Gergő, nem most kell Az- futárkodni. Nem vagy GLS. Locking. Sziasztok. Megvan. Hopp, ügyes vagy. De hát geci, az beáll a kocsival oda az izébe. Az Hát útba. így jött ki a diffs, jó? Gergő, fasz. Gergő, nem a legjobb helyre állsz be. Azt hittem, az kell. Nem pont. Egy. Na. Megvan. Inkább elrohanok. Gyerünk, Gergő. Gyere. Inkább szállj be, Marti. Elviszem ezt. Felrobbantalak, gyere van. Szállj Hello. be! Akkor leszállj be. Oké. Nem tudják, hogy mi vagyunk. Elfordultam, így nem látják az arcot. Pontosan. Meg azt a maszkos faszit Ah, jó, benn vagyok. Állj meg! Nagyon jó, mehetünk. Az, hogy elmegyünk. Na, ennyi.